Egy pillanatra gondolkodjunk el azon, hogy mennyi időt töltünk el naponta telefonálással, tévénézéssel, SMS küldéssel, internetezéssel, Facebook oldalunk frissítésével vagy a gáz és az áram használatával. Most képzelj el, hogy ön pénzt kap minden alkalommal, amikor valaki a fenti tevékenységek bármelyikét végzi. Képzelj el, mennyit változna az élete. Képzelj el a lehetőséget, hogy jövedelmet szerezhet az emberek által naponta igényelt és használt szolgáltatások után. Egy lehetőséget, amely javíthatja az életminőségét. Erről szól az ACN. Az ACN nemzetközi társaság 1993. januárjában kezdte működését az USA-ban, és azóta 4 kontinens több mint 20 országára terjesztette ki a tevékenységét. Az ACN jövedelme meghaladja a $500 milliárd, és ez az összeg tovább emelkedik. A vállalat több millió ügyfelet szerzett, és olyan kiadványokban szerepelt, mint például az Inc. magazin, a Fortune magazin, a USA Today, the Wall Street Journal, a Success magazin és a Success from Home magazin. Ma az ACN a telekommunikációs, valamint alapvető otthoni és üzleti szolgáltatások legnagyobb nemzetközi direkt értékesítője. Sikerünk felkeltette a multimilliárdos Donald J. Trump figyelmét, aki személyesen ajánlja az ACN-t, és a fő műsoridőben sugárzott The Celebrity Apprentice című show műsorában kétszer is bemutatta a vállalatot, 2009-ben, majd 2011-ben. ACN has a reputation for success. Success that's really synonymous with the Trump name and other successful names, and you can be part of it. Az ACN segítségével ön alapvető szolgáltatások széles és egyre növekvő skáláját ajánlhatja egyéni és vállalati ügyfeleknek. Az ACN egyszerűen olyan szolgáltatásokat ajánl, amelyek használatáért az emberek már most is fizetnek. Ilyen szolgáltatás a vezetékes és mobiltelefon, a szélessávú internet, a televízió, a vagyonvédelem, a gáz és az áram. Az ACN nagy erőssége a versenyelőny. Más szolgáltatókkal ellentétben az ACN megkerüli a marketing hagyományos formáit. A legtöbb cég dollármilliókat költ médiareklámra, telemarketingre és postai küldeményekre új ügyfelek szerzése és a már meglévő ügyfelek megtartása érdekében. Ezeket a marketing költségeket végül közvetlenül a fogyasztókra hárítják. Ezzel szemben az ACN közvetlenül a fogyasztót keresi fel. Ennek eredményeként az ügyfelek jobb minőségű szolgáltatást kapnak, ön pedig remek jövedelemszerzési lehetőséghez jut. A saját üzletét irányíthatja jelentős befektetés és üzleti kockázat nélkül. És az ACN teljes támogatásával. Független képviselőként ön megnyithatja saját személyes online üzletét. Ez egy teljes körben működő virtuális üzlet, amelyet az ACN hozott létre és üzemeltet, és ahová ön meghívhatja ügyfeleit, hogy az összes alapvető szolgáltatást megvásárolják. Az ACN biztosítja az ügyfélszolgálatot, a képviselők támogatását, a marketinget, a nemzetközi bővítést és számos egyéb segítséget nyújt. Önnek mindössze az a dolga, hogy az online shopba irányítsa ügyfeleit, ahol megvásárolhatják az igényelt termékeket és szolgáltatásokat. A többit bízza az ACN-re. The beauty of ACN is that you're in business for yourself, but not by yourself. You have a great partner by your side with you every step of the way. A legtöbb ember fizetés formájában, órabérben vagy megbízás alapján szerez jövedelmet. Az idejüket váltják pénzre, és ha nem dolgoznak, nem kapnak pénzt. Képzelje el, ön rendszeresen pénzt kap azért, amit csak egyszer kell megtenni. Ha ön ügyfelet szerez vagy meglévő ügyfélnek újabb szolgáltatásokat kínál az online üzletben, jutalékot kap az ügyfél számlájából hónapról hónapra, évről évre, mindaddig, amíg ez a személy az ACN ügyfele marad. Ezt hívjuk passzív jövedelemnek. Az ACN-nél ön kétféleképpen szerezhet passzív jövedelmet. Az egyik a személyes passzív jövedelem. Minden alkalommal, amikor az ügyfelek szolgáltatásokat rendelnek az ön online üzletében, ön a havi ügyfélszámlák maximum 10%-át kapja. Minél több ügyfél rendeli meg a szolgáltatásokat, annál nagyobb az ön százalékos jutaléka, és ön annál magasabb passzív jövedelmet szerez. A passzív jövedelem másik formája az alsóvonali passzív jövedelem. Ekkor ön mások üzleti forgalma után is kap jutalékot. Mutassa be az ACN lehetőséget másoknak, és amikor független képviselővé válnak, ők is szerezhetnek maximum 10% jutalékot azon ügyfelek után, akik az online üzletükben rendelték meg termékeiket és szolgáltatásaikat.
Ezen kívül ön is szerez passzív jövedelmet a képviselők ügyfelei után, mivel ön ismertette meg velük az ACN-t, segítette üzletük indulását és megtanította nekik az ügyfélszerzés módját. Ez azt jelenti, hogy az online shopon keresztül szerzett ügyfeleik után nem csak a saját havi passzív jövedelmük növekszik, hanem az öné is. Az ACN 7 szinten keresztül fizet önnek alsóvonali passzív jövedelmet, az első szint 0,4%-ától a 7. szint 7%-áig. Mik ezek a szintek? Ha ön valakit személyesen bevezet az ACN-hez, és ez a személy független képviselővé válik, az ő online boltja lesz az ön első szintje. Ha pedig az ön által személyesen bevezetett független képviselők másokat is bevonnak, ezen személyek online üzlete lesz az ön második szintje, és így tovább. Nincs korlátozva, hogy ön az egyes szinteken hány online shoppal rendelkezhet, vagy az egyes boltok hány ügyféllel rendelkezhetnek. Feltette-e már magának a kérdést, milyen jó lenne, ha le tudná másolni önmagát? El tudja képzelni, mennyivel nagyobb sikert érne el, ha többen dolgoznának együtt? Így növelhető az üzlet hatékonysága. Amikor ön bemutatja másoknak az ACN lehetőséget, szó szerint megsokszorozza a saját idejét. Ön minél több sikeres online shoppal rendelkezik szervezetében, annál nagyobb lesz az ön sikere is. Hadd mondjak egy példát. Tegyük fel, hogy minden független képviselő, önt is beleértve, 2 másik embert von be az üzletbe, akik szintén független ACN képviselők lettek. Nézzük meg, önnek hány online shoppal rendelkező képviselője lenne. Ha összeadja az első 7 szintet, akkor körülbelül 250 online üzletből álló szervezetet épített ki. Ha az ön üzlete a példához hasonlóan bővülne és minden független képviselő boltjában az ügyfelek összesen 15 szolgáltatást vennének igénybe, mindössze átlag havi 2100 forintos számlával, akkor az ön havi passzív jövedelme elérheti a 400 000 forintot. Egyszerű tény, hogy ön minél több ügyfelet szerez saját és mások online boltjain keresztül, annál nagyobb passzív jövedelemre tehet szert. Képzelje el a lehetőségeket. Tegye fel magának a kérdést. Javíthatja-e az ön életét a passzív jövedelem? A passzív jövedelem javíthatja és javítani is fogja az ön életét, akár úgy, hogy eleinte csak néhány számlát fedez havonta, vagy akár olyan pénzügyi biztonságot nyújtva, amiről a legtöbb ember csak álmodik. Képzelje el a lehetőségeket. Figyelemre méltó tény, hogy az ügyfelek ezeket a szolgáltatásokat egyébként is igénybe veszik. Az ACN pedig megadja önnek a lehetőséget, hogy ezt a jövedelmet saját online üzletén keresztül szerezze. Kezdéskor az ön független képviselői pozíciója Team Trainer vagy TT. Ha ön Team Trainerként teljesíti az ügyfélszerzés minimális követelményét, eléri a Qualified Team Trainer státuszt, ahol jogosulttá válik jövedelemszerzésre az ACN kompenzációs terve szerint. A következő cél az Executive Team Trainer, avagy az ETT szint elérése. Ezt könnyű elérni, mindössze arra van szükség, hogy szerezzen minimális számú ügyfelet az online shopban, valamint segítsen legalább 2 másik független képviselőt az online üzleten keresztüli ügyfélszerzésben, így megszerezheti a Qualified Team Trainer pozíciót. Amint eléri ezt a szintet, jogosulttá válik csoportos ügyfélszerzési bónusz, avagy TCAP szerzésére, akár havi 280 000 forint összegben. Ezeket a bónuszokat ön azért kapja, hogy segítse az új független képviselőket megfelelő számú ügyfélszerzésében, és elérjék a Qualified Team Trainer pozíciót. A következő cél az Executive Team Leader, vagy az ETL szint elérése. Ehhez a státuszhoz önnek meg kell szereznie egy minimális számú ügyfelet az online bolton keresztül, és segítenie kell 3 további független képviselőt az Executive Team Trainer pozíció megszerzésében. Executive Team Leaderként ön akár havi 700 000 forintot is kereshet csoportos ügyfélszerzési bónusz formájában. A következő cél a Team Coordinator, avagy a TC szint elérése. Ehhez csupán az szükséges, hogy 3 vagy több külön szervezet bizonyos számú ügyfelet szerezzen. Ebben a pozícióban ön akár havi 3 500 000 forintot is kereshet TCAP formájában. Továbbá jogosult ingyenesen részt venni egy éves találkozón. Ezen felül ön megszerezheti a Regional Director, vagy RD, a Regional Vice President, vagy RVP, majd a legfelső Senior Vice President, vagy SVP pozíciót. Ön minél magasabb pozícióba kerül, annál magasabb díjazásra jogosult, például magasabb jutalékokra és bónuszokra, továbbá részt vehet egy ingyenes nemzetközi találkozón. Az ACN kompenzációs terve tökéletes egyensúlyban van. Minden megkeresett jövedelem azon alapul, hogy mindenki ügyfeleket szerez.
Így a bónuszok szerzése közben az ön passzív jövedelme is automatikusan emelkedik. Képzelje el a lehetőségeket! Amikor a legtöbb ember első alkalommal találkozik az ACN lehetőségével, könnyen felismerhetik a benne rejlő potenciált, és ez nagy lelkesedéssel tölti el őket. Azonban bármilyen bíztató is legyen egy lehetőség, önnek meg kell tennie a megfelelő lépéseket a kívánt eredmények elérése érdekében, és az ACN ezért hisz abban, hogy a lehető legjobb tréninget és támogatást kell biztosítani. Mi megtanítjuk önnek, hogyan kell felépíteni a teljes üzletet. Ennek érdekében helyi, regionális és nemzetközi tréningeseményeket szervezünk. Mi csak akkor lehetünk sikeresek, ha ön is sikeres. Ez ilyen egyszerű. Az ACN segíti önt abban, hogy azonnal csatlakozhasson a világ egyik legnagyobb és leggyorsabban fejlődő iparágához. Önnek mindössze annyit kell tennie, hogy késedelem nélkül aktiválja a személyes online üzletét. Az időzítés még soha nem volt olyan tökéletes az ACN-nél, mint most. I found there are two types of people. Those who take action and those who let opportunity pass them by. Which one are you?